D-Squall 2-es. Most már több mint 5 éves, 2018 őszén vásároltam, azt hiszem. Hát már kicsit learcolt viseltes, kopott a belseje, itt már meg is indult a varrás, szakadt. Ez itt így eltört, kijár, ezt így vissza lehet rakni, de igazából ez így ki tud esni. És a plexi szintén. Egyébként ennek a sisaknak az egyik legnagyobb problémája a plexi rögzítés módja. Ha megnézitek, ilyen kis U alakú, vékony nyúlványok csúsznak be a sisak mindkét oldalán, amik egyszerűen egy-másfél szezonnál többet nem bírnak. Ez már a 4. plexim, és ha darabját ilyen 20-25 ezer forintra számolom, az 5 év alatt akkor ez a sisak már nekem 180 000 van. A LED-világítást gyakorlatilag alig használtam, nem nagyon motorozok éjszaka. Ha be is van kapcsolva, akkor az aksi gyorsan lemerül, és a bekapcsolása is elég macerás. Itt van egy kis gombocska, de ez így ennek így körülbelül kesztyűbe ezt bekapcsolni, ezt így szinte lehetetlen. A Squall akkor inkább az új 3-as szériát mondanám. Ott láscsarát már megoldották a plexi rögzítést másképp, normális módon. De az az ára, amit azért kérnek most, azért már találni egész jó sisakokat a többi gyártó termékei között is. Egy szó, mint 100 új bukós sisak kellett, úgyhogy hosszas keresgélés, információgyűjtés, tesztek megtekintése, specifikációk összehasonlítás után a választásom erre a Scorpion sisakra esett. Tehát Scorpion Cavert FX sisakról van szó, 95 000 forintomba került, szállítással együtt a motoin.de-ről rendeltem, és hogy miért pont ezt a sisakot választottam, először is az elvárásaim full face, zárt sisak legyen, az új szabvány szerinti, európai szabvány szerinti minősítés, kommunikáció, pillók előkészítés, valami ismertebb minőséget is adni tudó gyártó terméke legyen, lehetőség szerint alacsony súly, és az utolsó, hogy mindez 100 000 forint alatt legyen. A keresgélés után 3 jelöltem maradt, az első a Scorpion Exo 520R, a HEC vagy AGC i71, és ez a Cavert FX. Na, de nézzük a fontosabb paramétereket. Scorpion Exo 520, egy polikarbonát héjszerkezetű sisakról beszélünk, 3 héjméretben kapható, természetesen új szabvány szerint minősített, kommunikációs pillók előkészítés, és így kapunk hozzá pillók betétet is a dobozban. Súlya 1600 g, plusz-minusz 50, a rögzítés pedig mikrometrikus csattal történik. Az ára pedig a fehérnek 70 000, és innen megy föl egészen 99 000 forintig grafikától függően. Következő az AGC i71, ami szintén egy polikarbonát héjszerkezetű sisak, viszont itt már 4 héjméretünk van, természetesen itt is az új szabvány szerinti minősítés, kommunikációs pillók előkészítés, és ehhez a sisakhoz is kapunk pillók betétet. A súlya 1700 g, ami szerintem nehéz, de hát kinek mi a nehéz. A rögzítés szintén mikrometrikus csattal történik, az ár pedig 66 000 és 95 000 forint között láttam. És végül a Scorpion Cavert FX, ami egy üvegszál aramid héjszerkezetű sisak. És itt hagyok időt, 100 000 forint alatti kategóriában vagyunk, ahol nem igazán röpködnek az üvegszálas sisakok. Sajnos csak 2 héjméretben kapható, de itt is új szabvány szerinti minősítésről beszélünk, kommunikációs pillók előkészítés szintén, viszont ehhez a sisakhoz nem jár a pillók betét, viszont ami szerintem egy jó nagy húzás volt a gyártó részéről, hogy adja hozzá ezt a hűszínű fekete plexit. Rögzítés itt is mikrometrikus csattal történik, habár én láttam az USA-ban dupla D gyűrűs változatot, most nem tudom, hogy
Az USA-ban ezt a sisakot dupla D-gyűrűs verzióban forgalmazták, de az biztos, hogy egy amerikai youtuber kezében láttam dupla D-s változatot is. Súlya 1300 g, hát nyilván az üvegszál, elképesztően könnyű sisakról beszélünk, az ára pedig 89 és 107 000 forint között mozog. Mérési adatokkal alátámasztott tesztet egyedül a Champion Helmets-től láttam a 3 jelöltem esetében, ahol mindenféle szempont szerint pontozzák a sisakokat, illetve mérnek zajszigetelést és szellőztetési képességet is. Akit érdekelnek ezek a tesztek, azok a linket megtalálják a leírásban. Nos, nektek hogy tetszik a Kavert FX? Inkább az Exo 520R-t vagy az i70-et választottátok volna? Az esetemben biztos, hogy most nagy a boldogság. Egyébként, mikor megláttam ezt a sisakot, akkor már így nagyjából el is dőlt, csak még kellett érnie a gondolatoknak egy kis ideig, de mikor megláttam ezt a Simpson Bandit, akarom mondani, Scorpion sisakot, akkor részemről ez így már eldőlt, mert nekem, illetve szerintem jó egy motoros társamnak is ez a huligán, bedesz stílus vagy megjelenés, ez azért eléggé bejövős. Most köszönöm szépen a figyelmet, szép napot, sziasztok!